A Tisza párt elnöke váratlanul elismerte, hogy valódi az a hangfelvétel, amely miatt már a Tisza párton belül is komoly feszültségforrás Magyar Péter drogos és korrupt múltja, írja a Magyar Nemzet. Magyar Péter ezzel a kvázi beismeréssel a busz elé lökte Radnai Márkot. Az újabb hangfelvétel 2024-ben készült, miután a Tisza párt vezére, Fogel Evelynnel töltötte az estét egy tálcányi fehér porral. A hangfelvételből kiérződik, hogy Radnai igencsak aggódik, hogy az ominózus estéről készítette felvételt Magyar Péter volt barátnője. Lokkos buli utáni sztori szándékos volt. A Vissza a Mederbe nevű Facebook oldal által közzétett hangfelvételen Radnai Márk és Fogel Evelyn hallható. 2024-ben készült, miután a Tisza párt vezére egy 7. kerületi appartmanban Fogel Evelynnel töltötte az estét egy tálcányi fehér porral. Az asztalon alkohol és kábítószer kinézetű anyag volt. Vallotta be arról a buliról korábban még Magyar Péter, de váltig állította, hogy nem fogyasztott belőle. Én az asztalon lévő dolgokhoz nem nyúltam. Kábítószert nem fogyasztottam. Csak hogy a frissen kiszivárgott hanganyag szerint az alelnöke igencsak aggódott, hogy a botrányos estéről készítette felvételt Magyar Péter volt barátnője, aki bevallotta Radnainak, hogy ez megeshetett. És hogy készítettél felvételt? Ez az. Akkor biztos, hogy ki fog menni előre valamivel. Ez része annak a beszélgetésnek, amiből kiderül, hogyan is bulizott a Tisza belső köre. Radnai Márk és Fogel Evelyn, Magyar Péter volt barátnőjének beszélgetése arra is rávilágít, hogy többfajta drog is fogyhatott a bulikban. Ez működik kölcsönösen, mert ha veled... Jó volt, nem? Az jó volt szóvalásban. Az úgy, hogy rettenetes volt. Valami úgy érzem, hogy jó volt. Hát jó, az a része volt, amikor elkezdtek az energiák. Nem, a probléma a felelősség volt, hogy muszáj valahol lenni. Igen. Egy másik hangfelvételen pedig Radnai Márk már kokainról beszélt. És kezdjük el, sötétítsük be a programot. Kezdjük ezt a Los Angeles-i, és majd elér véget a buli. Sok kokain kell rendelni. És remélem, hogy mindent teleobjektíven. Azért hagyd már, miért teleobjektíven? Minden manipulálható kép, hagyd már a picsába. Ja, hiány. Most már mindegy. Milyen kokainról beszélt Radnai Márk elnök úr? Azt elmondja, meg milyen LSD-ről? Azt elmondja? Csak azért kérdezem ön, mert ön is beismerte már egyszer, hogy volt ilyen kábítószeres buliban. Ne lökjel. Ne vergődjön, legyen szíves. Én azt ajánlom, hogy menjenek el a kormánytagjai és egy drogtesztre. Nagyon régen kérjük 2 éve. Radnai Márk elmegy? Uram, még egyszer mondom. A Radnai most el fog menni előbb, mint a kormánytagok. Kedden még védte alelnökét Magyar Péter, majd szerdán a Tisza párt elnöke váratlanul elismerte, hogy valódi az a hangfelvétel, amely miatt már a Tisza párton belül is komoly feszültségforrás Magyar Péter drogos és korrupt múltja, írta a Magyar Nemzet. A cikk úgy fogalmaz, hogy Magyar Péter ezzel a kvázi beismeréssel a busz elé lökte Radnai Márkot. Ebben ugyanis nem tagadja, hogy az alelnöke drogos. A kábítószerkereskedelem felszámolásáért felelős kormánybiztos úgy reagált, aki ért az ilyen ügyekhez, az egyből át fog látni a Tisza párt hazugságain. Radnai Márk rendszeresen kerül különböző kábítószerek bűvöletébe, ahogy ő fogalmaz, és hát Magyar Péter pedig zavaros éjszakák kapcsán került a kábítószerfogyasztás gyanújába, és hát ettől a gyanútól meg úgy próbál megszabadulni, hogy szinte látványos önölepező sietséggel elnyargal Bécsbe, és ott egy kamu drogtesztet csináltat, amiről aki egy kicsit is élt az ilyen ügyekhez, az rögtön tudja, hogy ez csak egy átverés. A kormánybiztos arra is felhívta a figyelmet, hogy a Tisza párt drogliberalizációra készül. A 100 oldalas kormányprogramjukból ugyanis kiderült, hogy a kormányra kerülésük esetén feladnák a zéró tolerancia elvét, jelentette ki Horváth László.